The fallen leaves drip by the window. The autumn leaves of red and gold. I see a leaf, the summer kisses, the sunbird hands I used to hold. Since you went away, the days grow long, and soon I hear old winter song. But I miss you most of all, my darling. But hold to me. Felírja mindenki. Szép is, jól is énekelt, és muzikális is. Minden megvan benne. De valószínű, hogy rutinos. Bocsánat, mindig elfelejt. Ő már egy kicsit rutinosabb is. Nem baj az. Nem, abszolút nem baj, de Örüljünk, hogy van tehetség, akinek igen, már van igen. egy kis Most rutinja. itt felcsillant nekem is a szemem, hogy na végre egy valaki, aki... Igen, és jó volt látni. Egyszerűen olyan fontos, hogy valakire ránézel, és jó látni. És ez esetben kifejezetten érdekessé tette azt, hogy egy ilyen bájos fiatal lányarchoz egy ilyen buja igazán mély hang párosul. Úgyhogy ez esetben nagyon jó párosítás. Pont ezt akartam mondani, hogy ilyen erotikus árnyalata van így a hangjának. Tehát egy És egy különleges dalválasztás. Teljes mértékben egyetértek az előttem szólókkal, úgyhogy engem meggyőzött. Nagyon, a stílus érzéke is nagyon-nagyon jó, azt érzem, úgyhogy teljesen rendben volt, egybe volt.